tudom, hogy ez a hang most lesz. Hát nem javaslom! Válasz másik hangot, jó. Feri! Pityú kell, bimbo! Nos, a napokban olvastam egy könyvet, amely arról szólt, hogy miként él egy tök. Rájöttem, hogy ez a könyv tökéletes. Értik, hogy a tök életével foglalkozok, nyelvi humor. Ma főztem, kedves közönség, 5 és 10 forintosokra helyeztem a répadarabokat. Az volt a receptben, hogy vágjuk a répát apróra. Érted, az apróra rávágtam a répát. Nyelvi humor, nyelvi humor. Szópoét. Ritka szellemes. Mi a kannibálok kedvenc műsora? Hát az édesanyja nyelvünk, ugye? És miért szeretik a kannibálok a fület? Mert az eláll. Nemrég vettem egy jégkrémet, de amint kinyitottam, leejtettem. Na mondom, talajmenti fagyi. Nyelvi humor, szópoét. Én meg rendeltem neten egy kiló pontyot, de hekket kaptam helyette. Úgy látszik, a rendszert meghekkelték. Piri fürdik, spiritista. Na de, ezt igen. Mi lesz a kapura lövésből, ha előtte a csatár anyatejet iszik? Mellé, érted? Mellé, mellé. Nyelvi humor, szópoén. Amikor ide igyekeztem, jött velem szembe két ember az utcán. A jobb oldalin Jackie volt, a balon kabát, ugye? A balon kabát. Nagyon jó! Úgy döntöttem, hogy a sérelmeim miatt majd megverem Kovácsot, Szabót és Takácsot is. Én bosszú távra tervezek. Tudják-e önök, hogy hol tartotta a pénzét Katona József? Hát a bankban. Érti? Na most kérdező hangsúllyal mondom. Feri, te szoktál menni a gyerekekkel a budai hegyekbe kiábrándulni? Jó, szellemes. Nagyon sajnálom a színház és mozi jegyeket, mert soha egyik se jut szóhoz. Ahogy beszélni kezd, egy rögtön félbeszakítja. A jegyet eltépi a jegyszedő, nagyon jó. És azért részeg a mozi jegy, mert be van tépve. Nagyon jó. Nagyon jó. Na, ami most jön, ahhoz egy icipici, titiri-picirit kell tudni angolul. Hogy nevezik a mindenki által hozzáférhető viskót? Everybody. English szóvic, nagyon jó. English. Language humor. Ha egy idős hölgy bácsról származik, akkor az egy bácsi néni. Vagy úgy is lehet mondani, hogy akkor az egy bácsi néni. Úgy is jó, nagyon jó, nyelvi humor. Ez is az lesz. De nem is akármilyen. Hát az igaz, mert én találtam. Hogy nevezik Bala Lenikő szája szélét? Bala Lajka! Nagyon jó. Ritka szellemes. Köszönöm. Értik, szépen. Ugye? Nyelvi humor, hogy a Bala Lajka. Nagyon jó.
Tegnap a buszon két gyerek összevezett a szalonnán. Mondom nekik, békönjetek ki! Jaj, képzeljék, mekkora futó vagyok, lehagytam Usain Boltot. Igen, mert listát készítettem a legjobb sportolókról, de őt lehagytam. Lehagytam Usain Boltot. Tudják-e önök, hogy miért fizetett valaki milliókat egy táncdalénekes nőnek? Mert Zalatnai zsarolta. Sert Béla és Pőr János verset ír. Sert és Pörkölt.